Orbán Viktor vagyok. Mivel foglalkozol? Főként azzal foglalkozom, hogy megvédjem Magyarországot Brüsszeltől, Sorostól és néha még a saját kormányomtól is. Becsülendő dolog. Saját dalaid vannak? Hogy ne lennének. Milyen stílus? Szuverén értékeket képviselnek, de azért a rappes vonal is benne van, mert ezt most nagyon élem. Amit hoztam ma az X-Faktorba, az egy saját dal, az a címe, hogy Gyere Mészáros, és ez arról szól, hogy megálmodtam magamnak egy Magyarországot, ami tudom, hogy majd eljön egyszer, megérkezik, és én várom, de amíg az nem ér ide, addig én lazulok. Rettetően várj, gyere, hagyd szóljon! Gyere Mészáros, ígyunk valamit, nehéz eset, vagy mondjak a régeré, ne paráz őszinte, noku csak havi, eldugom én az összes lóvét, pali, de kormányváltás nem kezelhetem ezt, amit éveken át építettünk, ez maralét, megsérült a lelkem, de a pénzem segít, mert rajta nem fognak a törvények ki, hol van az a vár, amiben én boldog